Ha ön is szereti Erdélyt, és értékeli az erdélyi túrák Dóri és Péter munkásságát, akkor ön is támogathatja egy liter tej, vagy egy liter üzemanyag árával a munkájukat. Kattintson a YouTube csatorna felületén a csatlakozás gombra, és ott kiválaszthatja azt az összeget, amivel hozzájárul ahhoz, hogy még szebb filmeket készítsen Dóri és Péter, az erdélyi túrák. Köszönjük! A tavaszi bánáti kalandozásunk során a harmadik résznél elérkeztünk a Cserna-völgyébe, ahol majd szerintem a Kárpátok legszebb vízesését fedezhetjük fel, a szeles vízesést. Tartsatok velünk a kisfilmünkben, hiszen a vízesés után még folytatjuk tovább az utunkat a Cserna-völgyébe, és ne felejtsetek el ide feliratkozni a YouTube csatornánkra, hiszen mi Erdély gyönyörű tájait mutatjuk be nektek. Ne felfelelj, mert beálltok pár szót, aztán lemegyek ülni. Sziasztok, Péter vagyok az erdélyi túráktól. Itt vagyunk a Cserna-hegységbe, a Cserna folyó völgyébe, hátam mögött pedig Erdély szerintem legszebb vízesését láthatjuk. A Cascada van túrájóra, vagy valahogy így mondják románul, szeles vízesés, tehát windy waterfall. Azért is hívják ugye szeles vízesésnek, mert ugye fölül lehet látni a víztömeget, amit lezúdul, alul meg csak azt látjuk ugye, ami a sziklákra leérkezik. Itt vagyok magától a vízeséstől légvonalban olyan 30 méterre, de érzem ezt a vízpárát, lehet érezni a vízpárát. Le fogok menni, hogy érezzétek az arányokat, 1,86 magas vagyok, és akkor lemegyek, Dávid az már nem van, és akkor ott leállunk a sziklákra, és akkor látjátok, hogy milyen gyönyörű, és a Kárpátokban egyedülálló ez a vízesés. Érdemes eljönni. 45 perc alatt följöttünk a Cserna folyó hídjától,
Itt hagytuk lent az autót, ugye kijönünk Herkulesfürdőből, van a víztározó, és balra az első hídon át kell jönni. Ott a ház mögött lehet megtalálni a piros kereszttel jelzett ösvényt. Mondom, 3-4 óra alatt, bőven 1 és 1/4 óra alatt mindenki felér. Merre van Jani bátyám? 72 évesen, aki följött, ugye? Vigyázz csak, Bali!